nektek ritmusgitárosunkat, Kovács Dánielt. Veszprémből jött. A basszusnál Károlyi Balázs. Ritmusgitárosunk, szólógitárosunk, Kriszban és Krisztián. Mindennek ritmust adója, szívet megdobogtatója. A dob Riknovszki Emánuel. Bemutatnám nektek, aki a mai nap folyamán itt volt velem és kisegített az énekben, az én egyetlen drága leányom, Horváth Alexandra. És azt hiszem, hogy már csak egy személy maradt ki. Bemutatnám nektek az élet minden területén nagy hanggal rendelkező Pintér Harriet. Hajrá! Köszönjük, hogy itt voltatok velünk. A színpadon a 7. bekezdés zenekar volt. Hajrá! Fohász. Legyek fűzve ágán levél, esti imád dúdoló szél, hang a csöndbe bújó pusztán, biztos pont a hegyek ormán, őző lángja kéz melegén, ritmus a hang ízedének. Szivárvány megtépázott égen, napsütés fénytelen sötétben, áldás az igazság oltárán, átok a legyőzöttek sírján, étele éhező gyomornak, itala mindig szomjazónak. Értelme igaz mondatoknak, hangsúlya őszinte szavaknak, mosoly a megkínzottak ajkán.